Nagyon kevés időnk van, ugye? 25 perc. Csúsztathatunk mindent. Csúsztathatunk mindent, csak akkor mindig minden csúszik, és a végén az utolsó lesz nagyon rövid. Tehát én szeretném az időket tartani. Ugye nagyon jó előadásokat hallottunk tőletek, és a végső célja végül is ennek a beszélgetésnek az az, hogy megtaláljuk azokat a legfontosabb gondolatokat, mondatokat, ami ahhoz kell, hogy a mostani egészségügyi problémákat az alternatív közösség és a jövőbeli párhuzamos társadalom kezelni tudja, és ahhoz kell, hogy egyáltalán a helyzet értékelésünk, a nézeteink, a stratégiánk meglegyen, megtaláljuk. Úgyhogy ahhoz szeretném kérni, hogy próbáljatok erre koncentrálva. Jó. Okay. Az a helyzet, hogy mert én állandóan kampányt csinálok, és ettől tényleg nem kell félni, mert ha sokan csinálják, semmi baj nem lesz belőle, még itt Magyarországon sem. Mert olyan diplomatikusan van csinálva, hogyha beleködnek a saját, én mindig úgy csinálok, hogy a saját kisükbe esnek, most ez biztos. Na a lényeg az, hogy aki részt akar venni a kampányainkban, azt beszéltük meg, hogy mivel ott van erről névlista, akkor nem kell senkinek se semmit se fölírni, csak ha azt mondják, hogy a névlista mellé húzzanak egy vonalat, és akkor megvan már az e-mail cím. Tehát akkor senkinek nekem se kell csetlizni, hanem akkor azok az emberek, akik azt mondják, hogy a névlistát, a nevüket aláhúzhatják, részt vesznek, azokra húzassa meg be egy vonalat. Ez a legegyszerűbb megoldás, ugye? Na most akkor a másik pedig, ami pedig az előadásomban akkor is még nagyon fontos, hogy mivel hogy kergettek, mint egy nyulat, hogy ezek a szerződések hogy lépnek életbe, és ezt tudnunk kell. Ezt tudnunk kell, hogyha májusban ezek mostan, mert tulajdonképpen mondtam, hogy van ez a hiba, ez a népjogi, tulajdonképpen most nem szavazhatnának az egészségügyi szabályokról legalább. Az jövőre kellene legyen, de mindegy, akkor is tudnunk kell. Az egészségügyi szabályok, mivel egy létező szerződés, az egyszerű többséggel lesz megszavazva, lehet megszavazva. Tehát azt jelenti, hogy a 194 országból a 98 rászavazott, akkor az el van bocsájtva. Na most akkor, utána életbe lépett... El van fogadva. De most akkor még nem lép rögtön életbe, hanem 10 hónapig van az ember, az államoknak idejük, hogy azt mondják, nem, ezt az árut én nem veszem meg. És az állam, aki 10 hónapon belül morog, aznak nem lesz érvényes ez az új szigorított valami. És az az állam, aki hülye és nem morog, arra a 10 hónap után, még 2 hónap rá lesz ugyan csapva, mert 10 hónap után összegyűjtik, hogy melyik állam nem morgott, és akkor 2 hónap múlva gyakorlatilag életbe lép ezekre az államokra, aki nem morgott. A pandémia, és ez nem kerül a parlament elé többet, ezt mondanom kell nektek, parlament nincs. A pandémia szerződés teljesen új, az 2/3 többséggel lesz elbocsátva, ha megkapja a 2/3-ot. Na most ha a 2/3-ot megkapja, akkor el van bocsájtva, akkor megy minden államba a ratifikációra, azt jelenti, hogy minden parlament elé még egyszer kerül, és az az állam, aki ratifikálta, az elküldi a WHO-nak a ratifikáló okmányt, és akkor ha 30 állam a WHO-nak beküldte ezt a ratifikálást, hogy ők már elfogadtak, attól kezdve 1030 államra ez rögtön, ez az egy hónap múlva, mit tudom én, augusztus végéig megvan jövőre az 30 állam, akkor szeptember végével már ez a szerződés erre a 30 államra, ez a pandémia szerződés életbe lép.
A többi állam nincsen határidő szabva, hogy mennyi idő múlva kell nekik ratifikálni, és ahogy ratifikálták, mindig küldik az okmányt oda, és azok az államok, akik így utána mennek, ezután a 30 után, ott már nincs egy hónap szünet se, azoknak abba perc, vagy a ratifikáló okmányt beküldik, attól kezdve érkezik. Szóval mindegyiknek két életbelés, a különböző életbelés lépési menete van. Ezt akartam mondani, hogyha elfogadják ezt a hülyeséget is, akkor is még van egy kicsi idő, de erre ne várjunk. Igen, aki kérdezni akar, azt feltétlenül kérdezzen. Éppen önhöz szerettem volna fordulni, hogy a Fehér Szövetség szeretné kérni a svájci kifogás emelés listát, azt a szakértői véleményt, ha el tudjuk ezt valahogy juttatni, megvan a címünk, minden itt a szerveződésben, és lenne egy kérdésem a kerekasztal tagjaihoz, ki tud arra válaszolni pontosan, hogy a magyar állam mit tett eddig, mert a Facebookon még olyan is van, hogy már megvétózta, közben én erről nem hallottam és nem tudok. Meg olyan is van, hogy tulajdonképpen eddig mindenben gördülékenyen halad a VH-ben. Nagyon érdekel az a svájci tanulmány minket. Jó, köszönöm. Hát, ha megengedik, akkor én válaszolnék erre részben. Ne felejtjük el, hogy egy Facebook bejegyzésében, ugye, milyen érdekes ez is, Szijjártó Péter, külgazdasági és külügyminiszterünk, a legjobb barátjának nevezte Tedros Adhanom Ghebreyesust, akiről elhangzott a terrorista múltja, olyannyira, hogy ugye ennek a etióp marxista terror szervezetnek ő volt a harmadik embere. És ő nem csak egészségügyminiszter, hanem külügyminiszter is volt Etiópiában. És hát milyen érdekes, hogy a Wikipédia, kedvencem, mint legfőbb hírforrás, vagy legfőbb információs lehetőség, ugye amit gyakorlatilag mindenki használ, mert bármit beír, legyen az egy tudományos fogalom, vagy bármi jelenség, akkor ugye az algoritmus az elsőnek a Wikipédia dobja föl. És ugye a Wikipédia mennyire megbízható forrás, hát most nem akarok sztorizni, meg elvenni az időt, tudnék legalább öt olyan példát mondani, ahol nyilvánvaló szemeszedett hazugságot tartom, az a szócikje. De egyet azért mondok, hogyha... Az volt a kérdés, hogy tudjuk el... Igen, na, tehát, hogy a dolognak az a lényege, hogy semmilyen ellenállás nem volt a kormány részéről. Igazából az első lépéseknél nem is kell semmilyen hozzájárulás, a hallgatás beleegyezés. Tehát, hogyha nem kifejezetten vétózik, és nem tiltakozik, akkor onnantól kezdve a hallgatás beleegyezés elve alapján megy tovább. Tudtommal, volt Észtország volt az egyik, igen. Ami lehetett látni a neten mindenféle bejegyzése. Oroszország is, meg Új-Zéland. És Szlovákiáról is szó volt, Szlovákiánál én olvastam egy olyan bejegyzést, ami arról szólt, hogy késre küldték meg, tehát a határidő lejárta után. Bár ugye Fico most eléggé fenekedik az egész Covid végrehajtó gárda meg a háttérben lévő ügyekkel szemben, hát reméljük, hogy lesz tüze is, és nem csak füstje, vagy lángja is, és nem csak füstje. Köszönöm. Én is szóltam, két embernek küldtek egészségminisztériumnak, nem tudom hova két levelet, mind a kettőből ugyanazt a levelet küldték, 100%-ban támogatja az állam, tehát semmiféle ellenállás nincs, mindent elfogadnak, amit a WHO. Hivatalosan van ilyen két levél birtokomba otthon. Alfred, el igen. Tudod küldeni? Köszi! Azt akarom mondani, hogy az új fejlemények az, hogy kb. 70 állam mikrofon. Most már köhög Afrikába a WHO ellen. Szóval Dél-Afrika körül van, körülbelül 29 állam, és Etiópia körül, ahol a Tedros van, Etiópia körül is van valami 47 állam. Úgyhogy ezek is most már köhögnek. Gyere, én most nem kifejezetten a WHO kérdésköréhez kérdeznék, hanem a kis Esztertől kérdezném, hogy tehát azt láttuk, hogy a jogi környezetet a
a WHO évek, évtizedek alatt hogyan alakította olyanná kis észrevetetlen lépésekbe, hogy előállt ez a mai helyzet. De ugyanígy a kórházi protokollokat is így változtatgatták, és hogy úgy állt elő az, hogy ma már a kórházakban az orvosok zöme a protokollok követését folytatja a saját józan esze helyett, meg orvosi tapasztalata helyett, és a COVID protokoll, ugye a kórházba, ha bekerül a úgymond COVID, vagy én csak influenzásnak mondom, de mindegy, bekerül, akkor a protokoll szerint azonnal lázcsillapítással kezdik. És ami hozzájárul a betegség elhatalmasodásához, aminek a folyománya ugye egy tüdőgyulladás, és további lázcsillapításokkal, stb. Utána a lélegeztető, aztán a temető. Tehát, hogy mi lenne egy normális protokoll, ami mondjuk egy influenza, ami azt gondolom, hogy az influenza az nem feltétlenül az emberiség ellensége, mint hogy a betegségek sem azok, hogy mi lenne egy normális protokoll, lehet egy ilyet mondani, ahogy kellene bánni az influenzával. Persze, hogy lehet. Jó, de ez nem köztudott, tehát csak azért mondanám, hogy ezt egy pár mondatban... Folyadékpótlás a láznak a csillapítása a fizikális eszközökkel, hogyha kell. Ez egy nagy kérdés, mert ebben nem köszönöm. Nagy a láz és nem tud pihenni, akkor muszáj fizikálisan csillapítani. Az nem azt jelenti, hogy lázcsillapítót a betegbe bevenni, hanem vagy ütőfürdő, vagy priznic egész testre, és azt váltani kell negyed óránként, fél óránként, és le fogja vinni a lázat, de az nem elvonja az erőt, hanem sokszorozza, mert akkor sokkal inkább tud a szervezet megújulni, hogyha elvonjuk azt a fölösleges salakot és őt. Egyetértek teljes egészében. Annyi, hogy differenciálnám mondjuk a láz és a láz működés, meg a láz szakaszokat. Tehát hogy az, hogy a láz az hogyan jelentkezik, milyen szakaszban tart, mennyi ideje áll fenn, és milyen fázisban van, és ez nem csak Covid-ra vonatkozik. Szóval igazából, hogyha társadalmi szinten szeretnénk szerveződni, hogy megváltsuk a világot, akkor a gyerekek védelme az elsődleges, nyilván ők lesznek a jövő társadalma. Azt, hogy édesanyákat edukáljunk arra, hogy mit jelent az, hogy a gyerek lázas, ez iszonyúan fontos. Tehát, hogy szerintem ez a legnagyobb misszió orvosi körökben. Itt acára annak, hogy 2011 óta gyerekgyógyászati ajánlás, hogy a lázcsillapítás csak is milyen 5 esetben szükséges. Lacára annak ezt az orvosok nem is alkalmazzák. Tehát, hogy az egyik gyerekem védőnőnek tanul, ott esetleg egy ember mondta, többi az állítja, hogy a lázcsillapítás ez egy szükséges dolog. Tehát, hogy a láz egy differenciált történet. Van a láznak egy felfutó szakasza, amikor a hűtőfürdő nem. Tehát a láz felfutó szakaszában a melegítés segíti. Ilyenkor a szervezet azt szeretné, a termoközpont beállít egy olyan hőmérsékletet, amin ő azt gondolja, hogy ezzel a gyulladásos, ezzel a hőfolyamattal ő feloldja ezt az idegen hatást, amit itt a szárka jelenséggel próbáltam érzékeltetni. A felfutó szakaszban a kívülről adott hideg további belső erőket generál arra, hogy tovább melegítse a hőmérsékletet. Elérkezünk egy plató szakaszhoz, amikor fennáll a láz egy bizonyos fokig. Itt a Józsinak teljesen igaza van, hogy ez hány napig tart, mennyire meríti ki a szervezetet, mennyire veszi igénybe az életerőket, individuális. Tehát azt kell, ki az, hány éves, szívbetege, vesebetege, mennyi ideje tart fönt, a csillapítás után vissza, tehát hogy szoktunk ilyet csinálni, igen, lázcsillapítás, megnézni, hogy a lázcsillapítás mögött egy vitalitás van, szuper, akkor menjen tovább a láz, mert lehet, hogy megy. Ha egy ilyen öngerjesztő, ugye itt a Covid fertőzések kapcsán látunk, megint csak Covid, meg fertőzés, ezeket most lehetne cizellálni, akkor kérek még egy órát, hogy mit jelent az, hogy Covid, meg mit jelent az, hogy fertőzés. Tehát, hogy a Covid jelenléttel intenzív osztályon ápoltaknál látjuk ezt az autoagresszív viselkedést a lázzal kapcsolatban, ott nyilván a gyulladásos túlgerjesztődést meg kell állítani, módszeresen meg kell állítani. De most visszatérve engem, hogy azért így, tehát hogy az edukáció lényege, hogy átadni azt, hogy a láz maga egy gyógyító gesztus, egy differenciált folyamat. Nem
Tehát, hogy meg kell nézni, hogy melyik szakaszba tart a történet. És amikor már platószak, ha szépen pár nap, akár 5-6 napig fenntartott mondjuk egy ilyen lázas periódus, anélkül, hogy bármi kimenne a mederből. És utána a lemeneteli szakaszba, amikor már megy le az ember láza, meleg a keze, lába, adja le a hőt, akkor lehet a hőleadásra segíteni, akkor van értelme a hűtésnek, máskülönben még felfelemek. Tehát ez egy differenciált folyamat. Okay. És nyilván függ attól, hogy ki a lázas és mennyi ideig. Szóval az orvosokat kell elsősorban tovább képezni, mert ehhez egy organikus szemlélet kell. Az Igen. nincs meg a mai orvos társadalomban, úgyhogy ezt hiába várjuk el a kórházba, vagy a sürgősségi osztályon, vagy a gyerekgyógyászaton, ezt nem fogják tudni érteni se, nem hogy követni, meg csinálni meg aztán végképp nem. Oké, én szeretnék visszatérni. Igen. Van még fontos ehhez? Elmondani. Nem is az, hogy mi volt a terápia, mi a lényeg, hanem a megelőzés, hogy az nem hangzik el. Tehát itt a lázkezelés is. A láz az egy öngyógyító folyamat. A szervezet öngyógyító, erre jött tökre az egész járvány alatt, nem kell kívülről. A fulladás például, ugye annak 90% a psziché. És már fulladok, és levegőt is kérem, és volt ózdon, vagy mit tudom én, amikor rátették 92%-os oxigén szaturáció mellett lélegeztetőre. Most ha épp a tüdőizomzat, egy nagy nyomással lányomok gázt, szétverem a tüdőizomzat. Hát még olyan is volt, hogy rábeszélték. Nem egy ilyen kiskás vezetőt rábeszélték. Aki Covid szakrendésre megjelent, 60%-os szaturációval. Kérdeztem magamkor, de nincs, mondom, menjen haza. Egyébként van-e ilyen protokoll, a protokollnak az első lépése, hogy a beteget megvizsgáljuk. Tehát, hogyha ott vágjuk el a protokollt, hogy nem látjuk el a beteget, fogalma se lesz az orvosnak, hogy mit kezel. Tehát, hogy ez az első lépcső. Tehát ez az, amit így és ezt lehet mondani, hogy föld alatti mozgalomban azért voltunk egy jó páran, akik elláttunk Covid betegeket, találkoztunk is rendszeresen, volt 8-10 orvos, mentünk ki házhoz, elláttuk. Több száz esetet gyűjtöttük össze, nyilván nem dokumentálva és publikálva, kár, de hát nem akartuk magunkat lefejeztetni, nem volt hospitalizáció és nem volt haláleset. El kellett látni a beteget. Oda menni, megvizsgálni, meghallgatni, megkérdezni tőle, hogy mi baja, visszaigazolni, mi a helyzet, és a aktuális státuszának megfelelő kezelést biztosítani. Telefonon, meg majd, meg kórházbotok, meg ő szubjektív tünetei alapján nem lehet. Tehát, hogy tehát az első protokoll első pontja, betegvizsgálat, tehát hogy ez nonsense. Orvosok 90%-a telefonon gyújtják. Nonsense. Szeretném, hogyha visszatérnénk a linkedésre. Tehát azt szeretném, ha a hátralévő maximum 10 percben arról beszélnénk, hogy mi az, amivel ezeket a dolgokat, nem a lázat, hanem az egészségügynek a problémáit megoldás felé tudjuk mozdítani. Mik azok? Az, hogy a WHO-t megakadályozzuk, az egy fontos pont, igen. A WHO egy fontos pont, és ahhoz a beszélgetést folytatjuk ugye a vacsora utáni kerekasztal beszélgetésben. Ez egy fontos része, de mi van még, ami eszetekbe jut? Szeretném, hogyha ezen meditálnátok egy picit. Csak azt mondom ki, hogy ugye már régen volt a járvány, vége van, de most is vannak betegek, és az orvosok nővéri nagy része maszkot hord most is, tehát fél. Tehát aki meg fél, hogy tud ellátni beteget? Egy orvosnak nem lehet félni a betegségtől, különben akkor nem menjen orvosnak. Igen. Abszolút. Tehát, hogy mondjuk az új MOK részéről tennénk ilyen feljelentéseket, piszkálódásokat, kérdéseket a kórházaknak, ahol a maszkot kötelezik, az például egy jó kiinduló pont. Fejlődj, hogy a maszkok mennyire mérgezőek? Hát a P2-es abszolút mérgező. Igen, oké. Okay. Én azt teszem hozzá, hogy edukáció, tehát oktatás, a nyitott szemléletű egészségügyi személyzet tágítása. Magyarországon tudomásra szerint közben 35-40 ezer egészségügyi szakdolgozó hiányzik. Ápolók, asszisztensek, egyebek. Nyissunk a természetes gyógymódok ismerői felé. Ebben én ezt tenném még hozzá. Oktatás. Az oktatás különben az óvodában kezdődik, az óvónőknél valahol. Hogy a jövő nemzedéke az tudja, hogy miről szól, amikor helyzet van. Köszönöm szépen. Hogy az oktatás? Igen, az oktatás az ott kezdődik az óvodákban, a jövő nemzedékén, hogy hogyan... Az egészséges
Így van, hogy az egészséges életmód nevelése, oktatása, és hogy ne kerüljön a körzetbe, az az óvodában kellene, hogy kezdődjön. Igen, tehát a lakosság részéről az a fajta passzív bugyutaság, hogy az orvostól várja, a gyógyszerektől várja a megoldást a létező legegyszerűbb dolgokra, és mint mondjuk most itt az influenza fölmerül, ez az, amin kellene előre menjünk és változtassunk, ez jó az az oktatás. Igen, voltál te is Indiában, Japánban, Kínában, pici gyerekekként játszva tanulnak egy csomó mindent, például szemtorna, lázcsillapítás, akupresszóra, gyógynövények, aromaterápia, egyéb, ami nálunk hiányzik, és ez nem pénzkérdés, agykérdés lenne. Igen, igen. Szóval az óvónőket és az óvodapedagógusokat csak úgy lehet motiválni, hogyha felettük lévőket is motiváljuk, és őket oktatjuk elsősorban, mert egyébként ők az udvarra se viszik ki őket játszani, hogyha nem lehet. Jogos, szülői munkaközösségeken keresztül. Alulról kell mindenképpen szerveződni, tehát alulról kell, hogy jöjjön a nyomás. Az a szülői nyomás, amelyik ezt már nem bírja, vagy kéri, vagy nem tudja, az fogja megteremteni az igényt. Tehát mindenképpen kell, hogy legyen egy igény. Ezért nagyon fontos, mondjuk tájékoztató füzetek gyártása, kis videók, így kezeljük a lázat, így borogatjuk a tüdőgyulladást, ezt csináljuk a gyulladfüllet, hogy ezek terjedjenek, és otthon a szülők kezében legyen egy eszköz, és amikor az van, hogy ugye picit tapos gyerek már nem mehet óvodába, már nem viszik ki, már nem tudom én, akkor ott alulról ébredjen egy olyan szülői akarat, hogy ezt nem szeretnék, nem így szeretnék. Okay. Ehhez kapcsolódva, és szerintem a közös pont az orvosok képzése és a szülők képzése témakörében az, hogy félnek. A protokoll megvédi őket egy esetleges támadás ellen. Ha nem követik a protokollt, abban a pillanatban kiteszik magukat annak, hogy egy feljelentés esetén az óvónő, bölcsődei dolgozó, körzeti orvos, kórházi ellátó azonnal bajba kerül. Ezért én fontosnak tartom, hogy ha megszervezné a mi közösségünk, akik itt összegyűltünk, a jogvédelmét a protokollt nem követő, de bizonyítottan nem ártó orvosoknak, mert ő úgy gondolta, hogy az a protokoll individuálisan annál a személynél nem követhető volt. És akkor nem teszi a lélegeztetőgépre jó előre, miközben még haza is küldhetné esetleg, nem teszi maszkba, és a többi. Tehát én ezért javaslom, hogy ezen is gondolkozzunk, mert addig, amíg félnek emberek, addig védeni kell őket. A protokollal szemben a Hippokratész eskü arról szól, hogy te esküdtettél, legalábbis én még abban az időben, hogy ne ölj, ne állj. És ebben az azt jelenti, hogy én a saját tapasztalatom alapján fölülírhatom a protokollt, és megvédhetett, mint én. Itt vannak a gyerekoltások. Az összes gyerekorvos nem veszi figyelembe, hogy ő a szakember. Vannak oltásra kijelölt szervezetek a, mit tudom én, védőnöktől kezdve mindenféle szervezet, ami van hivatalos szervezet, nincsenek benne szakemberek. Minden az orvoson múlik, és az orvosok nem vállalnak ma felelősséget semmiért. Se a gyerekoltásért, se a Covidért, ez a nagy baj. Pedig tudnak rá hivatkozni, ne haragudjon, az én személyes tapasztalatom ez, ezt tettem, ezért vállalatos, és nem lehet megbüntetni, mert a protokoll általános dolog. Amerikában nem ugyanaz az emberek, vagy mit tudom én, Afrikában ugyanazok az emberek, mindenkire ugyanaz a protokoll jó. Egyénileg kell mérlegelni, és erről szól a Hippokratész eskü. Annak nagyon utána kell nézni, hogy mit mond a protokoll, mert valamikor a fejünkben van, hogy mit mond a protokoll, közben megyünk szépen szembe vele, és el lehet menni mellette. Tehát most én így a foglalkozás egészségügyi szakvizsgámnál fogva, szépen írogattuk fel az ESZT-be, jöttek a dolgozók. Szerintem az oltásnak nagyobb kockázata van, mint amekkora előnnyel jár. Orvosi vélemény nem oltható. 160-valahány ilyet töltöttem fel az ESZT-be, vitték a munkahelyre. Hello. Tehát, hogy nyilván utána kellett járni, hogy ki van ott a fogadó félnél, mert ne.
De hogy egy csomó ilyen van, hogy le lehet írni, és egy ilyen papírral rá kell keresni, hogy lehet utazni. Amerikában ugye csak oltottan lehet menni, kell nekik egy fejléces papír, csináltunk fejlécet, van azon fejléc, nem tudom, persze, oké, szerintem nem oltató, elmondták, hogy ültek mindenhol egy kicsikét, mire zárt szoba, nem tudom én, de hát most mit, orvosi pecsét, fejléces papír, stimmelt minden, és mentek. Oké. Az oktatás otthon kezdődik, és nem csak a kisgyermekek esetében igaz, hogy három szereplős, tehát mindig a mindenkori oktatónevelő, a diák vagy kisgyerek és a szülő. És a szülőknek óriási hatása tud lenni az intézményrendszerre. Nagyon érzékenyen reagál mind az iskola, mint pedig az óvoda arra, hogy a szülők ugye oda viszik-e a gyereküket, és ezért nagyon érzékenyek a szülői véleményre. Tehát a szülőket nem szabad abból kihagyni, és nem is érdemes kihagyni abból, hogy az egészségre való nevelés is, vagy nevelésben is részt vegyenek. Tehát a szülőket is edukálni kell. Lassan eljutunk oda, hogy minden szereplőt edukálni kell, de azért fontos, hogy a szülőket ne hagyjuk ki. Valahol át kell törni a falat, hogy most a szülő az első, a iskola az első, vagy a gyerek az első, vagy a tyúk az első, vagy a tojás. Ez tök mindegy, valahol át kell törni a falat. Nagyon röviden, jó, mert lezárjuk. Igen, előző kérdésre visszatérve, tehát itt a protokollakkal a legnagyobb probléma az az, hogy nem individuális, és nem az embert kezeli, hanem a betegséget kezeli. Tehát, hogy ez a holisztikus szemlélet, vagy egészleges szemlélet, ahol nem csak a tüneteit, vagy a orvosi állapotát, hanem a személyiségétől kezdve az életkörülményeit, a kapcsolatait is adott esetben figyelembe kell venni, ez teljesen hiányzik. A másik része pedig, hogy a protokollokra, ugye ez elhangzott, tehát hogyha valaki eltér a protokolltól, az ő fegyelmi bizottság elé állítják, és el is marasztalják. Tehát nagyon meg kell tudni védeni és indokolni azt, hogy úgymond a tudomány papjainak az álláspontjával szemben ő miért tett mást. És az kevésért, hogy azért, mert a lelkiismeret nem ezt diktálta. Tehát ezt alá kell támasztani, úgymond szakmai érvekkel is. Köszönöm. Oké, köszönöm szépen. Le kell zárjuk, jól megkülönben tudjuk elkezdeni fél hétkor, és nincs már fél óránk a vacsorára. Tehát nagyon szépen köszönöm az ötleteket, majd ha még fölmerül bennetek, akkor írjátok meg. Össze kell foglaljuk valahogy majd ezt írásban is. Akkor mindenkinek jó étvágyat a vacsorához, és akkor